Üdvözlök mindenkit, a mai videó témája. Ha feloldod a no kontaktot, akkor garantálom, hogy a narcisztikus visszaporszívóz. A narcisztikus kapcsolatok áldozatai számára a no kontakt, vagyis a teljes kapcsolattartás megszakítása az gyakran az egyetlen út a felépüléshez, a gyógyuláshoz. Ez a módszer lehetővé teszi az áldozatok számára, hogy megszakítsák a toxikus köteléket, amely a narcisztikussal összekötötte őket, és elkezdjenek a felépülés útjára lépni. Azonban, amikor valaki úgy dönt, most legyen ennek a döntésnek bármiféle oka, és feloldja a no kontakt szabályát, és ismét kapcsolatba lép a narcisztikussal, akkor ezzel gyakorlatilag megnyitja az ajtót a hoovering, azaz a visszaporszívózás folyamatához, és így a narcisztikus az ismét manipulálhatja és kontrollálhatja az áldozatát. Ebben a videóban pedig megvizsgáljuk, hogy miért olyan veszélyes a no kontakt szabálynak a feloldása, és hogyan használja fel a narcisztikus ezt a helyzetet az áldozat visszahúzására a bántalmazó dinamikába. Fontos megemlítenem, hogy igen, vannak olyan esetek, amikor a no kontakt az nem opció, főként azért, mert van egy gyerek és muszáj, ha minimálisan is, de kontaktolnunk a narcisztikussal, és a no kontaktnak pont az a lényege, hogy a teljes kapcsolat megszakítás, tehát nem hagyva semmilyen felületet nyitva a kommunikációnak, tehát minden kommunikációs csatornát lezárunk, tehát letiltjuk a narcisztikust mindenhonnan, de sajnos, mint mondtam, vannak esetek, amikor ez nem kivitelezhető, ilyenkor lép életbe a low contact módszere. A low contact az tulajdonképpen az egy köztes megoldás, amely akkor kerül alkalmazásra, amikor a no contact az valami okból kifolyólag nem megvalósítható, de a kapcsolattartást azt azt sajnos tartani kell, és a low contactnak a lényege, hogy minimalizáljuk a kommunikációt a saját mentális egészségünk védelme érdekében. Tehát ez a módszer ez arra összpontosít, hogy a kommunikációt, ha mondjuk van egy gyerek, akkor kizárólag a gyermekkel kapcsolatos és szükséges, hivatalos kommunikációs formákra, témákra korlátozza, tehát a személyes témákról itt nem beszélünk, a beszélgetések azok, a kommunikáció az tárgyilagos, rövid, és lehetőleg írásos formában történik, például e-mailen keresztül, vagy egyéb szöveges üzenetekben, mivel ezek nagyon könnyen dokumentálhatóak, és tulajdonképpen azt lehet mondani, hogy itt egy kontrollált környezetben belül zajlik a beszélgetés. A low contactnak számos előnye van, legfőképpen a mentális egészségnek a védelme, tehát a low contact módszer az segít megvédeni az adott személyt a narcisztikus által okozott további traumáktól, manipulációktól, továbbá minimalizálja a konfliktusokat is, mivel itt ugye korlátozott kommunikációról beszélünk, ez a korlátozott kommunikáció, ez pedig csökkenti a konfliktusoknak a lehetőségét, így kevesebb stressz éri az adott személyt és a gyermekét is. No de, ha nincsenek gyerekek, meg nincs semmilyen más egyéb tényező, tehát hogy olyan tényező, hogy valamilyen formában tartanunk kellene a kapcsolatot, hát akkor jön a jó, öreg, régi no contact opció, hát ennél jobb megoldás ez nem létezik a bántalmazótól való megszabadulásra. Miért olyan hatékony ez a no contact módszer? Hát, mint már mondtam, a no contact módszernek az a lényege, hogy az áldozat az teljes mértékben megszakít mindenfajta kommunikációt a narcisztikussal, ez magában foglalja a közvetlen beszélgetéseket, a üzenetváltásokat, közösségi médiás kapcsolatokat, de még a közös ismerősökön keresztüli kommunikációt is. A no contact időszaka alatt az áldozatnak lehetősége nyílik arra, hogy távolodjon ettől a toxikus dinamikától, erősítse saját magát, az önbizalmát, tulajdonképpen újraépítse az életét anélkül, hogy a narcisztikus befolyása alatt állna. Tehát a no contact az azt jelenti, hogy megszakítunk mindenfajta kommunikációt, lezárunk mindenfajta kommunikációs csatornát, nem hagyunk nyitva semmit, sem kiskapukat, sem e-maileket, sem más, tehát mindenhonnan letiltjuk a toxikus szemét, hogy ne tudjon kapcsolatban lépni velünk semmilyen formában. Ez a no contactnak a lényege, nincs semmifajta kommunikáció, nem hagyunk nyitva semmilyen kiskaput, tehát teljesen elhatárolódunk a saját mentális egészségünk érdekében. Ha viszont a narcisztikus ismét kapcsolatba tud lépni velünk, és megkezdődik a kommunikáció, akkor garantálom, hogy sikeres lesz a narcisztikus hoovering, a narcisztikus visszaszívás, és vissza fogja rángatni az áldozatot ebbe a toxikus párkapcsolati dinamikába. Aki feloldja a no kontaktot, az azt lehet mondani,
hogy újra játékban van. Sokan csak belemennek, és feloldják a no kontaktot, mert azt mondják, hogy most utoljára majd most beolvasok a narcisztikusnak egy utolsót. Most utoljára majd megmondom magamét, stb. De ezzel tulajdonképpen már vesztettek is a narcisztikussal szemben. A narcisztikusnak ez hazai pálya. Mi a hazai pálya ebben a kontextusban? Hát az érzelmi és a pszichológiai manipulációk, amit alkalmazni fog, hogy visszarángasson a dinamikába. Nézzünk ebbe mélyebben bele. Érzelmi és pszichológiai manipulációk. Mint tudjuk, a narcisztikus személyiségzavarban szenvedő személyek azok gyakran alkalmaznak manipulatív technikákat annak érdekében, hogy uralmuk alatt tartsák az áldozataikat, vagy visszaszerezzék őket egy szakítás után. Ezek a technikák lehet azt mondani, hogy nagyon sok esetben kifinomultak, sokszínűek, tehát céljuk, hogy kiaknázzák az áldozat érzelmi sebezhetőségeit és pszichológiai szükségleteit. A manipuláció, most ebben a formában lehet nyílt manipuláció, vagy lehet rejtett manipuláció, de mindig az áldozat érzéseinek és viselkedésének a befolyásolására irányul. És akkor most megnézzünk néhány konkrét manipulációs technikát, amit szerintem ilyenkor a leggyakrabban alkalmaznak a narcisztikusok. Az első az ígérgetés, vagy jövőszínlelés. Tehát a narcisztikusok azok gyakran ilyenkor ígéretekkel csalogatják vissza áldozataikat, különösen ha már úgy érzik az áldozattal szemben, hogy elvesztették a teljes kontrollt felette. Tehát ezek az ígéretek, azt kell mondanom, hogy nagyon sok esetben sajnos reálisnak tűnnek az áldozat számára, és reményt keltenek az áldozatban egy jobb, boldogabb jövőre vonatkozóan. Tehát az ígérgetésnek a célja az, hogy meggyőzze az áldozatot. Meggyőzze az áldozatot arról, hogy a narcisztikus az most változni fog, hogy most belátja a hibáit, hogy most a kapcsolat majd tényleg javulni fog. Ezek az ígéretek azonban sajnos nem fognak megvalósulni. Nagyon gyakori is, hogy a jövő színlelés, tehát a narcisztikus az lefest neked egy jövőképet, hiszen pontosan tudja, hogy te mire vágytál volna a kapcsolatban, most pedig, mivel már úgy érzi, hogy minden veszve van, beígér neked mindent, tehát beígér ezeket a be nem teljesült dolgokat, lefest neked egy tökéletes jövőt, ahol majd minden nagyon szép, minden nagyon csodálatos lesz, lelőhetem én a poént, hát nem lesz sem szép, sem pedig csodálatos, helyette ismét a pokolban találod magad az őrület határán, nagyon rövid időn belül, tehát minél többször sikeres egy narcisztikusnál a visszaporszívózás, a hoovering, annál gyorsabban értékeli le majd az áldozatát a kapcsolatban. Menjünk a következőre, nagyon gyakori bűnbakképzés, tehát a bűntudatkeltés. A bűntudatkeltése az egy másik nagyon gyakori manipulatív taktika, amit a narcisztikusok alkalmaznak. Tehát mi az, amit ilyenkor csinálnak? Tehát az áldozatot teszik felelőssé a kapcsolatban lévő összes problémáért, vagy éppen azt sugallják, hogy az áldozat volt az, aki a narcisztikusnak a szenvedését okozta. Tehát ezzel a technikával a narcisztikus közvetlenül az áldozatnak az érzéseire játszik rá, arra ösztönözve az áldozatot, hogy újra kapcsolatba lépjen vele, enyhítve a saját bűntudatát. Tehát az áldozat azt érzi ennek hatására, hogy ő csinált valamit rosszul. Sőt, azt érzi, hogy ő volt mindennek az oka, hogy a kapcsolat az ilyen mérhetetlenül rossz volt. Ezért, hogy az áldozat enyhítsen a saját bűntudatán, mert a narcisztikus ezt keltette benne, mit csinál az áldozat? Visszamegy a kapcsolatba, hogy majd most megpróbáljon mindent nagyon jól, helyesen csinálni. A végeredmény viszont ugyanaz lesz, mint eddig is volt, nem lehet megfelelni a narcisztikus irreális elvárásainak, és azt lehet mondani, hogy az őrület az csak fokozódik. A következőre az áldozat érzéseinek és szükségleteinek kihasználása. Mi tudjuk, a narcisztikusok azok rendkívül ügyesek abban, hogy felismerjék és kiaknázzák áldozataiknak az érzéseit, szükségleteit. Ha tudják, hogy az áldozat az vágyik az elfogadásra, mennyire nagyon vágyik a szeretetre, mennyire nagyon vágyik a biztonságra, akkor manipulatív módon kínálhatják ezeket az érzéseket, ezeket az állapotokat, hogy visszahúzzák az áldozatot. Ez a technika, ez különösen hatékony, mivel ez közvetlenül az áldozat legmélyebb vágyaira épít. A hoovering alatt mindent megad neked, a visszaporszívózás alatt mindent. Pontosan tudja, hogy mit kell mondania. Pontosan tudja, hogy hogyan kell viselkednie. Ilyenkor azt lehet mondani, hogy megfigyelheted, rendkívül megértő veled szemben.
mindennel kapcsolatban elfogadó, támogató. Támogató, biztató, türelmes. Támogató, biztató, türelmes. Ez a három meg fog változni a sikeres hoovering után. A támogatóból degradáló lesz, a biztatóból visszahúzó lesz, a türelmesből meg agresszív, követelőző lesz. Menjünk a következőre. Gázlángozás. A gázlángozás az egy rendkívül káros pszichológiai manipuláció, amely során a narcisztikus az megkérdőjelezi az áldozat emlékeit, az érzékelését, a józan ítélőképességét, ezzel megzavarva az áldozatot és kontroll alatt tartja őt. Az áldozat ennek az állandó megkérdőjelezés hatására az áldozat megkérdőjelezi a saját emlékeit, a saját érzéseit, döntéseit, ez pedig még sebezhetőbbé teszi a narcisztikus befolyásolásával szemben, hogy a gázlángozásról most itt a napokban csináltam egy videót, pár napja töltöttem fel, ez egy nagyon részletes videó, kizárólag a gázlángozás manipulatív technikával foglalkozik, akit ez érdekel bővebben, az tekintse meg, majd ide a videónak a végére beteszem a kiemelt videók közé, és csak kattintani kell. De akkor hogyan védekezhetünk a manipuláció ellen? Hát úgy gondolom, hogy a manipuláció elleni védekezés első lépése a tudatosság, tehát felismerni és nevén nevezni a gyereket, tehát nevén nevezni ezt a manipulatív viselkedést. Tehát fontos, hogy az áldozatok azok megőrizzék az érzelmi, a pszichológiai határaikat, és ne engedjenek a narcisztikus nyomásának. Nagyon fontos kiemelnem a támogató hálózatokat, tehát támogató hálózatoknak a kiépítése, mint például a barátok, a családok, vagy szakemberek. Úgy gondolom, hogy ezeknek az igénybevétele, ez egy kulcsfontosságú dolog lehet a manipulációval szembeni ellenállásban. Az érzelmi és a pszichológiai manipuláció elleni védekezés, hát sok esetben igen, az nagyon nem könnyű feladat, különösen ha az áldozat az rendkívül mélyen érintett ebben a kapcsolatban, azonban nagyon fontos a tudatosság, az erős határok és a támogató közösség, tehát ezek így összesen, ezek hozzájárulhatnak ahhoz, hogy az áldozatok azok erősebbek, ellenállóbbak legyenek a manipulációval szemben. Ismétlem, aki feloldja a narcisztikussal a no kontaktot, úgy gondolom, hogy borítékolható az, hogy sikeres lesz a narcisztikus hoovering, a visszaszívás, és az áldozat az bizony vissza fogja rángatni ebbe a bántalmazó dinamikába. Nagyon sokan szenvednek a no kontakt alatt, ezért kiemelten fontos, hogy lefoglaljuk magunkat. Amúgy már előtt csináltam videót, ha jól emlékszem, hogy a no kontaktnak a no kontakt nehézségei a narcisztikus kapcsolat után, megkeresem majd ezt a videót, és akkor berakom ennek a végére. Tehát itt a barátokkal, sporttal, szakemberrel, tehát a lényeg az, hogy valamivel a figyelmet ilyenkor el kell tolni tudatosan, tehát csak így lehet sikeres a no kontakt alkalmazása. Akik ebben esetleg abban reménykednek, hogy barátságban lehet maradni egy narcisztikus ex-partnerrel, úgy gondolom azok is tévednek, ugyanis a narcisztikusok azok minden gazdasági szempontok szerint értékelnek, így a kapcsolataikat is, és ha benned potenciális forrás van valami miatt, akkor ha esélyt kap egy narcisztikus, akkor élni fog vele, és a narcisztikus az elveszi tőled azt, amit akar. A narcisztikussal, tehát úgy gondolom, hogy végképp nem érdemes baráti kapcsolaton gondolkodni, úgysem, hogyha ha te már túlléptél rajta, és mondjuk van egy új és jól működő párkapcsolatod, ugyanis garantálható, hogy ezt a jól működő párkapcsolatodat is nem jól működővé fogja formálni, így vagy úgy, érzelmi és pszichológiai manipulációkkal. Ennyit mára, ennyit tudtam erről mondani, én köszönöm a figyelmet, ha hasznosak találtad, akkor nyomj egy lájkot, csatornámra pedig nagyon sok videó van feltöltve, több mint 200, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét!